600 ember, katonák, rendőrök, orvosok, mentősök, katasztrófavédelmi szakemberek vettek részt azon a mentési gyakorlaton, amelyen feltételezett terrorista robbantás sérültjeit kellett kimenteni egy budapesti aluljáróból. A feltételezések szerint 29-en sérültek meg, egy embert nem tudtak megmenteni. Ez egy fiktív beállított helyzet, egy esetleges robbantás sérültjeit láttuk el. A feltételezett robbantás a Honvéd kórháztól néhány száz méterre Budapesten egy aluljáróban történt. A gyakorlatra másfél éven keresztül készültek, mondta a Honvéd kórház főigazgatója. A robbantási sérülés 7 óra 15-kor történt a leülti aluljáróban. Az első sérült a kórházunkban 7 óra 55-kor érkezett be, és az utolsó pedig 8 óra 37 perckor érkezett hozzánk a sürgősségi osztályra. A 29 sérült közül 5-en súlyos életveszélyes állapotban vannak, 12-en súlyosan sérültek meg. Jobb oldalon a mellkas nyílás látható. Ahogy az orvosigazgató mondta, a legkörültekintőbb orvosi ellátás ellenére egy sérültet elvesztettek. Erre a gyakorlatra azért volt szükség, mondta a honvédelmi miniszter, mert csak így lehet tapasztalatokat szerezni. Azt is szeretnék tudni, hogy egy ilyen helyzetben ki mire képes. Sajnos Európa számos városában ez már nem fikció, hanem valóság. Az elmúlt két évben több mint 350-en meghaltak, és 1300-an terrortámadásban megsérültek. Simicska István szerint a kormány azért ítéli el a brüsszeli politikát, mert a migrációval a terrorizmust is behozta Európába. Magyarország ma Európa egyik legbiztonságosabb országa. Tudjuk, megtanultuk történelmünkből, hogy a biztonság azonban sohasem állandó. Mindig nap mint nap folyamatosan dolgoznunk kell érte. A kormány továbbra is szeretné a biztonságot megőrizni, ezért ilyen gyakorlatokra a jövőben is szükség lesz, mondta a miniszter. Simicska István az ATV kérdésére közölte, a fővárosban a Honvéd kórháznak ilyen helyzetekben kiemelt szerepe van, de erre valamilyen szinten máshol is fel kell készülni.